A 8. kerületben élek 16 éve. Itt születtem, és esélytelen, hogy kijussak innen. 2113 óta új rendszer van. A rendszerváltáskor a 4-es metódot befejezték, és új pénznemet vezettek be. A bajtót. Manapság már bajttal fizetünk a kenyérért, a kolbászért, a szalámiért, a melkacsokiért, a kóláért, a szalonnáért, a fokhagymáért, a krumpliért, a tejért, fűért, a fáért, a mosószerért, és a benzinért. És a dízelért, és a még több benzinért, még több kolbászért, még több kenyérért, és még több csokiért. És mindenért. 14 éves korában mindenkinek szívrohama lesz. Aztán nem öregedik tovább, és a kijelző akarján aktív lesz. Hogy miért pont 14 éves korában történik meg az emberrel? Arról fogalmam sincs. Gondolom azért, mert csak ebből a korosztályból tudunk szereplőket találni a filmhez. Ez viszont tudom, hogy Szia, anya! Szia, kicsim, hogy vagy? semmi különös. Mondd, vettél már beasztót? Nem. Miért? Lehet, hogy kéne. Ó. Ja, amúgy fiam, lemész a boltba, ha megkérlek? Persze, mit vegyek? Leírtam egy cetlire, ott van az asztalon. Ja, várj! Adok egy kis bájtot. Csaba, Berton, szevasz! a kocsmában van egy csávó, aki minden így meghív egy biát. 2 megabitje van. Úgy néz ki, ma később megyek haza. Elmentem 2 napos felülvizsgálatra. Ha hazaértél, teregesd ki, létszi. Ha tudsz, gyere elém, kérlek a gyógyszeremmel. Puszi, anyu. Ki az, akitől a fia? Mondja csak, nem fel, hogy eludjátok hajtani? Magának is jó napot. Szállod. Hát, Louise? nem? Akkor látni? No, de kérem. Jó, csak viccet. Hallom, valakinek túl sok a bájt. Na de még nem is ismerkeztünk össze, barát. A nevem Gazsák. Látom, de sugárkijelzőt van neked, 10-es testvér. Adjad már, hadd nézzem már meg közelebbről. Jó, de gyors. Várjál! Kiviszem mindent. Én napnak annyi elfuttam, mondjatok ti. Ó, hogy a Devla bújjantaná meg a golyóit ezeknek, úgy elszereltek, mint én a nász éjszakámon. Ó! Gyere!
Miért mented meg? Mondja, maga mit keres itt a gettóban? Megúgtam, hogy ilyen gazdag vagyok. Már 101 éves vagyok. Mint a kiskutyák. Hát, ha így folytatja, nem fogja megélni a 102-t. De. Holnap van a születésnapja, ugye? Nem. Ma van. Pontosan most. Boldog születésnapot magam. Ja, így már világos. Az a Vilmos hagyott engem. De te ilyen jó vagy, hogy nem hagysz itt engemet, te. Jaj, viszont nagyon ingatag állat vagy. De olyan jó kis jószág, olyan szép színed van. Tetszik. Jaj, és nem is hogy servem meg magamra egy erő. Az igazság az, hogy nincsen igazság. Ezt hogy érti? Mindenkinek juthatna elég bajt, ha igazságosan lenne elosztva. A gazdagok is sajátítják maguknak a bájtokat. Itt emelik a kamatokat és az árakat. Aki suncut sunyi disznók. Miért? Maga mit csinálna, hogyha annyi pénze lenne, mint nekem? Hatalmas bányokraft, csatatér 5 és krízis 4 szervereket futatnék. Egyszerre. Amúgy meg biztosan nem költeném el egyszerre. Na jó, aludjuk. Aludjuk. Jaj, és szép piros cucc áll ki a nyakadból. Jaj, de jó. Olyan cudar jószág vagy te. Szeretnek téged az emberek, nem úgy, mint a Vilmos. Azt a
3 darab nulla. Hát ez nem lehet valami kellemes. Amikor utoljára látták, még 2 megabitja volt. Nem is nagyon csodálkozom, hogy már nincs meg neki. A gettóban már 360 p-s videóérés ölnek. Várjunk, fölnök. Igen. Épít helyszínünk a 2 megabittesnél. Hát éppen most próbáljuk kideríteni, hogy mit keresett itt. Hát aki hülye, halljon meg. Csak magának köszönhet. Téged keres Béla. Igen, főnök? Hát... fél 9 óta? Ja, hát olyan 4-5 év. És most mit csináljunk? Szerintem azt a szemüveget hanyagolt. Jó, lehet, hogy igazad van. Van egy felvétel a gyilkosságról, a 2 megabittessel kapcsolatban. Mutasd. Sajnos magáról a gyilkosságról nincsen felvétel. Készítek éppen. Szálas Vilmos. Itt az aktája. Hol van most? Egy étteremnél a vezérúton. Figyelj. Szálas Vilmos. Orbán Laura. Honnan jött? Még nem látom a környéken. Messziről. Szóval ilyen titokzatos. Szeretem a titkokat. Valóban. Hol van a kislányom? Már vagy egy negyed órája végzi a dolgát. Ki ez a férfi a lányunkkal? Apám túlságosan féltekkel. Sose csinálhatok semmi érdekeseket. És most hol van az apád? Ott ül az asztalán, te jó ég, észrevett minket. És az nem jó? Hát, ha csak nem akarod, hogy kitoloncoljanak. Bemutatnád a kedves urat? Kérlek, drágám. Hogyne apa? Apa, ő Vilmos. Vilmos, ő apa. Vagyis az elvő. Ugyanaz? Jöjjön. Játsszunk egyet. Nem. Emelek 500 kW-tal. Tartod. Ezzel 24. Jó. Halló, Krisztina? Emeljük 5%-kal az adókat a kettőből. Köszönöm. Ismertem az apját. Ő is ugyanabban a hibába csúszott, mint maga. Lopó. Tessék. Úgy látszik, nem ismerte az apját. Az apám profi birkózó volt.
És ebben is halt meg. Nem ismerte. Nólás Hamilton. Ismerősöm jön. Nemrég halt meg. De miért is nekem kéne elmondani? Nem én öltem meg. Leugrott a korlátról, és előtt a bátyjait nekem adta. Öngyilkosság. De hát miért akarna valaki olyan meghalni, akinek minden megvan? Talán pont azért, mert mindene megvan, és már megújtam. Szép tündérmese. De most be kell vinni. Te mondtad, hogy még soha nem csináltál rögtséget. Itt laksz. Hát, valami olyasmi. Szüleid? Bocs, nem tudtam. Semmi. Mit nézel ennyire? Nézd, mit tesz az apád. Elveszi a szegényektől a pénzt, és emeli az árakat. Mindig is egy pénzéhes fej volt. Na, te aztán szereted az apádat. Nincs benne a törvényben, hogy szeretni kell. Raboltál már bankot? Nem, miért? Én sem. Itt az ideje kipróbálni. Ennyi nem lesz elég. Az apád folyamatosan emeli az árakat. Mennyi kéne? 1 euró. Nem gond. A fenntart magánár 1099 milliárd 511 millió 627 776 bácsot a kis székében. Olyan jó emberek vagyunk. Hol húszol akkor a Virtus TV? Üdvözlöm a kedves nézőket! Ezek itt a reggel 7 órai hírek. Egy személygépjármű ütközött 7 kamionnal. A gépjárműben ülők szó szerint összepréselődtek a kamionok gyűrűjében. 2 kamionnak levált a sárvédője, 5-nek pedig megsérült a visszapillantó tükre. Egy kamionsofőr így nyilatkozott. Egy pattogós gumilabdákat szállító sofőr pedig ezt mondta kameráink előtt. A gépjármű sofőrje meg akart minket előzni. A kis szemtelen. Ezt persze nem engedhettük. Ebből következett a végzetes baleset. A karambol során, mivel oldalra dőlt az utánfutón, ezért nagy valószínűséggel megsérülhetett az ár. Már egyeztettem a céggel, és abban maradtunk, hogy először megpróbáljuk dűlőre jutni a gépjármű sofőrjével. Amennyiben ez nem sikerül, bírósághoz kell fordulnunk. Tótújfaluhelyen a közösségben csak Mari néninek nevezett néni súlyos halált szenvedett a patkányméregtől, amivel Juli nénit akarta megmérgezni, aki a tegnapi nap folyamán úgy szintén meghalt. A lakosság így emlékezik meg róluk. Nagyon keresett drága Magni néni. Bocsánat, Mari néninek hívták. A Mari halt meg? Hát ezek egész érdemelte. Fiatalok egy kis busszal rohantak neki egy ház oldalának, mert azt hitték, hogy egy tankban ülnek. Hármójuk a helyszínen meghalt, 2 fiatalt bevitték a sürgősségi osztályra, ahol ellátták sérüléseiket, és utána haltak meg. Az egyetlen szemtanú így nyilatkozott. Koreában a Keunbil Eumeu Geul Balsan nevű rakétával fenyegetőztek, ami magyarul annyit tesz a az amerikai
Most és Urban Laurát országos körözés alatt tartják, még nem sikerült elfogni őket. A szegény embereknek osztogatják a pénzt, ezzel a felső rétegeket tönkretéve. A rendszer kezd összeomlani, nyilatkozott Urbán Viktor. A rendszer összeomlani készül. Országunk ki fog lábalni ebből a helyzetből. Köszönjük, Edvige! Ezek voltak a hírek. És most zene! Másnapos. Azt mondtam, már láttam volna.